mai napot egy kicsit később kezdtük, ez nem akkor köszönhető, hogy már azért kezdünk kicsit fáradni a parkozástól. Túl vagyunk a szokásos biztonsági ellenőrzésen, itt az Animal Kingdomban voltak eddig a legalaposabbak, mindent kipakoltattak, mindenbe belenéztek, fényképezőgépem objektívjeit is külön-külön átvizsgálták, úgyhogy mondhatnám, hogy ez a legbiztonságosabb park eddig. Az Animal Kingdomról annyit érdemes tudni, hogy ez a 4. Disney park. Ez 1998-ban nyílt, és az állatvilágot, minden állattal kapcsolatos dolgot szeretne bemutatni. Nagyon-nagyon szép, mindenképpen gyertek el, hogyha Disney Worldbe jöttök, viszont ez a legkisebb park az összes közül. Ez alatt azt értem, hogy a legkevesebb attrakció itt található. Éppen ezért legutóbb, mikor itt voltunk, és szisztematikusan végigjártuk az attrakciókat, illetve körbenéztük a parkot, akkor fél nap alatt le lehetett tudni. Itt az ember nagyon sokszor nem tudja, hogy mi a valódi és mi a mű. Például itt a park közepén egy ikonikus fa található. Hogy hívják ezt a fát? Az életfája, vagy valami ilyesmi. Látni fogjátok, hogy ez nem természetes. Nagyon sokszor a mesterséges annyira beleolvad a valódiba, hogy nehéz megkülönböztetni. Az Animal Kingdomban ugyan kevesebb a klasszikus vidámparki attrakció, mégis izgalmas és sok érdekességet tartogat. A terület több nagy világra oszlik. Az oázis, a bejárat körüli dzsungeles rész, a Discovery Island, ahol az élet fája áll, Afrika, amit most épp láthattok, Ázsia, Dinoland USA, Rafiki's Planet Watch, amelyet egy kis vonattal lehet megközelíteni, és ahol testközelből találkozhattok állatokkal, valamint Pandora, az Avatar világ. Mi most elsősorban a fő attrakciókra koncentrálunk, mert jóval nagyobb a tömeg, mint 2023. októberében, amikor legutóbb itt jártunk, és már lassan délfele jár az idő. Kezdjük is a napot egy szafarival. Amíg itt várjuk a szafarit, addig elmesélem nektek, hogy ez egy igazi szafari, mármint egy igazinak tűnő szafari, igazi állatokat fogunk látni. Ez van leginkább közelebb Disney álmához, eredeti álmához. A Jungle Cruise-on, talán emlékeztek rá, amit a Magic Kingdomban mutattam nektek, igazi állatokat akart eredetileg mutatni a látogatóknak, csak ez akkori körülmények között nehezen volt megvalósítható, úgyhogy élvezetes legyen. Ezért látunk ott műanyag vízilovakat, meg műanyag zsiráfokat. A technika azóta rengeteget fejlődött, itt az állatok azok szabadon vannak, és egy jeepbe fogunk beülni, és a jeep egy túrán vezet minket végig. Sikerült elérniük, hogy az állatok úgymond produkálják magukat, tehát hogy azokon a helyeken fordulnak elő leggyakrabban, ahol a látogatók leginkább meg tudják őket tekinteni. Például az oroszlán azért szeret a sziklán feküdni, és azért fogjuk valószínűleg úgy látni, mert az egy fűtött szikla télen-nyáron, ezért az oroszlán szívesen sütkérezik, melegszik ott. Itt majd látni fogjátok azt is, hogy egy preparált útvonalon megyünk végig, ahol a természetesnek tűnő terep, amin a jeep halad, az a legutolsó négyzetcentiméterig is meg van tervezve, meg van alkotva. Lassan sorra kerülünk a szafarint, lehet, hogy látni még nem látni, viszont hallani már hallani, hogy itt mögöttem jönnek a jeepek értünk.
egy élvezetes szafari volt, nagyon sok állatot láttunk. Neked is tetszett, Gabi? Nagyon. Ma valahogy többen látunk, mint múltkor. Igen, sok állat produkálta magát. Most sétáljunk át Afrikából Ázsiába. Az Animal Kingdomban nem a hullámvasutakért érdemes jönni, viszont van itt nagyon egyedi, nagyon szuper hullámvasút. A mögöttem látható Expedition Everest. Most ezt nézzük meg, gyertek velem! A pre-show során rengeteg érdekességet megtudhatunk a himalájai expedíciók világáról, a felszerelésektől kezdve egészen a legendákig. A sorban állás közben egy Yeti múzeumon is keresztül megyünk. A hullámvasúton a kocsi közel 80 km/h száguld mindjárt. A pálya egy történetet mesél el, és minden részlet a díszletektől a hangokon át egészen a mozgásig a Himalája misztikus hangulatát teremti meg. Az élmény egyszerre adrenalindús és sejtelmes, tele apró meglepetésekkel. De nem spoilerezek, jöjjön a videó!
Nem a nagy eséseitől jó ez a ride, hanem a tematikájától. Nagyon élvezetes volt, főleg az első sorban. És természetesen itt is végtelen mennyiségű merch vásárlására van lehetőségünk. Minden parkban rengeteg popcorn standot is lehet találni, és szinte mindenhol hazavihető élménnyel is készülnek. Persze borsos felárért. Díszes vödrök, limitált kiadású tartók. A frissen készült, nem csomagolt popcorn pedig egész Disney Worldben gluténmentes. Az ilyen hülyeségek kihagyhatatlan részei Disneylandnek. Tavaly BB-8-es pohár volt, most pedig egy popcorn bucket Pumba és Timon. Pumbából nem túl praktikus popcorn tenni, az összes kis konkáv belső fele tele lett popcornnal, alig lehetett kiszedni. Viszont a mögöttem lévő madarak, azok itt éhenkórászan néztek minket egészen végig, és várták, hogy elmenjünk, és fölcsipegetessék a leesett popcorn darabkákat. Ez a Discovery River torkolata. Ha épp van zenés show, ami a Covid óta sajnos ritkaság, akkor azt általában itt rendezik meg. De most induljunk tovább a fosszíliák nyomában, jöjjön Dinoland. Átjöttünk Dinolandbe, és megnézzük ezt az attrakciót, amit mögöttem láttok. Ennek az elsődleges oka nem az, hogy ez annyira jó lenne, bár érdekes, hanem az, hogy ezt nem sokára le fogják bontani, és egy Indiana Jones attrakciót építenek a helyére. Nézzünk be! Az év eleje óta ezt a részt is lebontották, de most térjünk vissza a Dino Institute-hoz, ahol éppen vagyunk. Itt igazi és replika fosszíliák tömegével találkozhatunk, bár sajnos nem mindig derül ki, hogy melyik az eredeti és melyik másolat. Ő pedig itt Sue. Sue tökéletes másolata pontosabban. Sue a leghíresebb és legépebben megmaradt T-rex csontváz, amely a Chicagói Field Múzeumban található. Megéri oda elmenni a dinoszaurusz szerelmeseinek. Gyerekként imádtam a dinókat, szóval szerintem fogtok még később ilyen témájú tartalmakat látni a csatornán. Hello, I'm Dr. Marsh, director of the Dino Institute, and I hope you enjoyed those quaint exhibits in the old wing. That's how dinosaurs have been presented to the public since the study of fossils began over 150 years ago. Today, that bare bones approach is about to become extinct. In a perfect blending of science and technology, the Dino Institute has created the Time Rover. Most pedig jöjjön maga a ride. A történet szerint egy időgéppel visszautazunk közvetlenül a dinoszauruszok kipusztulása előtti percekbe, hogy elhozzunk egy dinót a jelenbe. A ride szuper sötét, így csak az elejét és a végét tudom megmutatni nektek, de a hangulat így is át fog jönni. Time travel commencing in T-10 seconds and counting. This is Seeker. Listen up. We've got to get in, grab the Iguanodon, and get out before that asteroid hits. Let's roll! There. Now, let's go get that dino. Asteroid impact in 90 seconds. We better move it. Brace yourself! This is it! You're not gonna make it! You're not gonna make it! Mission accomplished. You made it! I knew you would, and guess who made it back with you? I better find it before security does. Thanks for everything! Remélem nem voltam az előbb túl negatív. Nagyon jó volt ez a ride, viszont a lelkünket is kirázták. Dinoland nagy része kifejezetten gyerekeknek épült, szóval ha porontyal érkeztek, érdemes erre a területre egy kicsit több időt szánni, imádni fogják. Viszont mi ugorjunk vissza a park elejére most, az oázis részbe, ahol a Starbucks is található, Creature Comforts néven. Semmi különleges, sőt nem is túl nagy kávézó, de itt mérik a napi cappuccinomat.
ennyi fért a mai epizódba, de jön a folytatás jövő héten, íme egy kis ízelítő abból, mi vár ránk a második részben. Megnézzük, mire rejtőzik az élet fája alatt, és természetesen ellátogatunk Pandórára is. Sziasztok!